Ugye érezzük, hogy itt jön be a friss levegő. Ez a bányának úgymond a légvágata, ez a bányai önmentő készülék. Mi csak úgy neveztük bök. Fizikailag meg mentálisan is a bányamentősnek rendbe kellett lenni. 10 másodperceket kellett dönteni, hogy bemegyek-e a kollégai valahova, esetleg én is ott maradok. A bányamentőknek ugye ezért voltunk alapvető elsőségi nyújtási feladatokra kiképezve. Tudni kellett, hogy rögzítsünk egy törött réteget, hogy hozzunk egy mozgássérült embert a bányán, ugye, meg az alapvető műszereket tudni kellett használni. Tehát ugye életmentés volt a legfontosabb cél, ugye, ezért ugye mindig fizikailag, meg mentálisan is a bányamentősnek rendbe kellett lenni, mert ugye sok olyan dolog volt, hogy 10 másodperceket kellett dönteni, hogy bemegyek-e a kollégai valahova, esetleg én is ott maradok, vagy ezt most el kell engedni, és ugye az, hogy a kollégámat, a jó barátomat ott kell hagyni, mert esetleg én is ott maradok, ugye a számok nem hazudnak. 2 több mint 1. És akkor ezt úgy szigényt a dolgozónak. Nem volt nehéz, 22 kg volt a súlya, csak ugye a kötelező felszerelés, maszk, különböző. Ugye aki a bányába belé betette a lábát, ugye, annak ezt a készüléket magával kellett, hogy vigye. Ez a bányai önmentő készülék. Mi csak úgy neveztük bök. Bányai önmentő készülék. Ez egy aktív szene szűrőberendezés, hogy mindenféle gázra, füstre jó volt, megvédte a dolgozót 1 órán keresztül. Ugye elfogyhat, áramolhat, kell valami, és ez ott volt. Azzal rúgnak. Ja, és ugye, amikor baj volt, föltétjük azt a szaladot rajta, ezt fölszakítottuk, és előjött belőle egy ehhez hasonló készülék. Még utolsó évben is volt egy ilyen amikor már ugye a visszamentés volt, ugye már termelés nem volt, de még ugye értünk, hogy szépítje vágyat, ugye felkappanás végül senki nem úszta meg, az most ugye hát hozzátartozik a feelingje az egészet. Ez a történet. Megyünk a bányába. Na, hát és heten is vagyunk. Oda szem fejezni. Ugye fával, már megnézzük azt is, ugye ez a 2 anyag, a kő meg a vas, ez a hosszú távú vágatoknak volt a biztosító anyag az önmetál. Ha ide betesznek jönni, ugye nyugodtan is előre, addig a keresztig be lehet menni nyugodtan, és akkor meg lehet nézni, hogy hát így kezdődött a bányászkodás, mint itt. Egy csákány vágásnál is keletkezik egy lisztkerési por. Pakoltak egy csillébalapát, ugye leülepedett a por a bányavágatókba, és hogyha ez a gáz berobbant, ezt nevű sújtó légnek, ugye, a metán meg a levegő keverékét, a sújtégrobbanás volt, utána ugye teljes menetfejlesztésű beöltöző, úgy, mint láttuk itt a sarokban, hátukon volt a készülék, maszk, minden, és akkor onnan a lukból jött olyan 50-60 fokos meleg, fűtőszál volt benne, innen egy kis füst, rácsukták az ajtót, és itt volt a parancsnok, számolta, hogy 20 perc át 500-at kellett húzni. Hát ugye egyben hát itt, egy gyamott, azt akkor kész, mehet. De ugye, ahogy az idő ment előre, a bánya is ugye terebélyesedett, jobbra, balra vágott, lefele, fölfele, mindenfele, meg bejött a villamos áram is a bányába, ugye, onnantól kezdve ezt ipari ventilátorokkal oldották meg, ugye, hogy szellőztessék a munkahelyeket, kellett a friss levegő az embereknek is, meg kellett. Minden bele. Fácsolat, trapézárcsolat, és így néz ki egy fabiztosítású trapézárcsolatos vágat, ugye.
Na. Ugye érezzük, hogy itt jön be a friss levegő. Ez a bányának úgymond a légvágata, meg van egy másik kijárat, és van megy ki a rossz elhasznált ez a lökés hullám a szénről, meg máshogy a kőről. És ezt ugye ez a kis műszer megméri, és kiírja a kis monitoron a szakembernek, hogy itt van előttünk egy ekkora nagy szénmező. Látjuk ott rég a szélén ott, hogy ilyen nagy lánc, ugye. Abban a láncban kapaszkodva, ugye, ezek. Lent a föld alatt nem járt a nap, csak a lámpák fénye égett. Szénpor ült a kabátokon, és minden arc történetet hordott. Léptek koppantak a mélyben, csillezörgött valahol. Az idő ott lent lassabban múlt, a bánya mindent megtanított. Szent Borbála vigyázta a mélybe indulókat, a csendben kimondott imákat, a fáradt bányász arcokat. Voltak emberek, akik reggel még nevetve indultak, és estére fekete porhal csendesen tértek haza. A falak ma is őrzik a régi hangokat, kalapácsok visszhangját, elfelejtett neveket.